Jó estét kívánok! Ma este kalandorokról lesz szó. Ki a kalandor? Hát most nem fogom elővenni az értelmező szótárt, mert én magam legalább 15 olyan televízió műsort láttam, és legalább 5-öt csináltam is, amelyet úgy kezdtem jobb híján, hogy nézzük meg, hogy az értelmező szótár erről mit mond. Egyezzünk meg abban, hogy furcsa módon a kalandor szónak valamilyen ilyen pejoratív árnyalata van. Arról az emberről van szó, aki a kalandot keresi, vagy aki vállalja a kalandokat bizonyos célok érdekében, és mégis amikor ezt a szót használjuk, akkor általában valamilyen nemtelen célt tételezünk fel. Hát szóval mi mai hőseinket kalandorokból válogattuk ki, hogy a céljaik nemtelenek-e vagy sem, ezt természetesen önök döntik el. Nincs is több, mit elmondjak előre. Tessék meghallgatni még egyszer a zenét és a címet. Kézenfekvőnek látszik, kalandorok között előbb úgy válogatni, hogy a fiatalját nézzük meg, hiszen a kalandra vállalkozók majdnem mindig értelemszerűen a fiatalok közül adódnak. A mi első hősünk olyan kalandor, akinek föltételezem valamiféle nosztalgiája, valamiféle elvágyódása, vagy valamilyen elérhetetlen, a mai civilizációban talán meg nem valósítható vágyai hozták meg a kaland iránti vágyát. Ismerkedjenek vele először meg. Hát már öntben kaptam jogosítványt, és akkor kezdtem azt jól, nem, akkor 73-ban, és akkor kezdtem motorozni. És lényegében először nem szándékoztam ezt csinálni, hanem hogy a moziba indián filmet megnéztem, ott kaptam ötletet, és mindenféle terv nélkül jött ez, hogy csak úgy jött. Az indián filmből hogy jött az ötlet? Hát úgy, hogy az Apacsok, az volt a film címe, és az indiánok, hogy oldalt vágtam magukat a lovon, mindenféle képen hajtották, szóval lőttek, minden. Hát aztán úgy gondoltam, hogy 3-szor megnéztem azt a filmet aznap Körmenden, ugyanis körmendi vagyok, és annyira bennem volt ez a filmnek az élménye hazafele, hogy úgy oldalt vágtam magam a motoron, például, mint ahogy most ittam, csak az kiegészítés az, hogy most ittam itt, és hogy észre se vettem. Mi velem szembe jött akkor egy személyautó, ez a 8-as főúton volt, úgyhogy elég veszélyes helyen, így megfenyegetett az ujjával, és úgy gondoltam, hogy hoppá, mit csinálok. Aztán akkor olyan helyen csináltam, ahol senki nem látott, senki nem is tudta. Annyira bennem volt ennek a filmnek az élménye, hogy Szóval nem gondoltam arra, hogy most ezt fogom csinálni, csak elfordultam és ment a motor, és így jöttem rá, hogy hoppá, nekem hiszen megy. Ez ilyen véletlen, csak úgy jött. Minél gyorsabban megy a motor, annak könnyebben. Szóval lényegében akkor ahhoz kell az elő, hogy én abban az egyenesből kidöntsem. Nem, hogy megtartsam, hogy kidöntsem. Pont ellenkezőleg. Úgyhogy lényegében nekem az a motor vál, csak csinálni kell, amit elgondoltam. Lényegében, hogy a határokon belül, amit lehet, már nem mindegy, most azt mondom, most megállok, leugrok, mögül főugrok, mert ez nem megy. Akkor még csinálom, azért biztos vagyok magam. Akkor úgy érzem, hogy optimista vagyok. Hát akkor szóval lényegében hát más, hogyha valamit megéri megcsinálni. Szóval meg más, hogyha nem. Ezt én magamban én tudtam el. És most megérte? Most úgy gondolom, hogy miért? Hát nem utolsóban az rohadt hívik vérést. Más is látja, apám is, lájm is, szerűzám is láthatják, meg mellette sok más is. De persze nem ajánlom, hogy bárki is megpróbálja ezt. Beszéltek a motorosról Körmenden, nekem egy közértbe,
és mondják, hogy mi ilyen ügyes, olyan ügyes, hát ő nem merné megcsinálni, ő sem merné megcsinálni. Hát csak elhallgattam, ott álltam mellettük, épp ebben a sisakban, minden szóval ugyanazon magyarázatban az arc, és nem volt nekik semmi feltűnő. Hát beszélgettek, hogy ő sem merné, meg ő sem merné, hát mondtam magamban, akkor jó, én merem. Remélem elnézik magának, hogy ilyeneket tesz az országúton. Hát azt nem merném mondani így, hogy elnézik, mert azért ez a kressz teljesen 100%-ban kresszellenes. Balesetveszélyes. Balesetveszélyes, úgy a magam testépségén, mint a mások köztulajdon, ugye azok, ahogy azt a bizonyos paragrafusok, ahogy azt kimondják, vagy leírják. De hát, hogy ezt egyszer így lehet, akkor másképp nem tudom. Ez szóval ez a mottoja, és így kell. Ez a mottója, és így kell. Tulajdonképpen nincs ezzel semmi baj, csak lehet, hogy velem is ez az aggastyám mondatja, vagy az aggódó szülő, hogy talán az a pici baj, hogy ott álltak a követők is. De hát ez a mottója, tetszettek hallani. Így kell. Közben eszembe jutott, hogy megsértődhetnek a hőseink, hogy azt mondom rájuk, hogy kalandorok. De hát innen üzenem, hogy nem egészen úgy értjük ám.